Kedves vendégeiket megkérem, hogy jöjjenek csak az ünnepi végén, ugyanis a 8. Barlangó kanalban fényképezésre, virágátadásra nagyon megköszönöm. Kedves vendégeim! Az a kérésünk, hogy a fotózás és a világátadást hagyjuk. Lesz rá lehetőség, ugyanis a boldogok itt az ünnepségéhez. Szeretettel köszöntöm kedves minket. Kérem, hogy valadási műsor idejére kapcsolják a telefonjaikat. Most álljunk fel, és énekeljük a közösen hímt, majd maradjunk állva és fogadjuk iskolai zászlóját. Thank you.
Kira 8. B és Fucskó Roland 8. állatályos tanulókat, hogy iskolánk zászláját adják a 7. évben képviselőinek, Lakatos Adrián és Hajagos Kolett 7 C-osztályos tanulóknak. Vallási műsorunk kezdetén Dányi Amadeus 7B osztályos tanuló búcsúzik a 8-osoktól Hamvas Béla Úttavaló című művével. A boldogságot csak az bírja el, aki elosztja. A fény válik áldássá, aki másnak is ad belőle. Mert rád bíztak minden embert külön, kivétel nélkül mindenkit. Segíts, adj enni, adj ruhát. Mindenkire vigyázz úgy, mint magadra, és ne hagyd a sötétségben elmerülni. Amit szerzel, amit elérsz, amit tudsz, amit átélsz, osztad meg. Az egész világ a tiéd. Szabad vagy a kövektől az éterig. Ismerd meg, hódítsd meg, senki se tiltja. Most eredj és élj, mert a világ a tiéd. Énekelők előadásában Pont City nyár című dal következik. Rúgd a fákon
tanfolyam nevében Szalai Alexandra és Bóni György 7. B-osztályos tanulók búcsúztatják el végzős diákjainkat. Kedves ballagó 8-osok! Június van. Az ég kék, a hű zöld, s nektek, ballagó diákoknak eljött a búcsúzás ideje. Búcsúzás a 8 évig otthont adó iskolától, búcsúzás tanáraitoktól, diáktársaitoktól. Hosszú lenne felsorolni azt a sok-sok élményt, amelyben velük együtt részletek volt. Nem csak a tanórákon, hanem az együtt átízdult versenyeken és a pályaválasztás időszakában is. Őriztek kellemes, szép emlékeket a nyári káptalanfületi táborok, az erdei iskolák, kirándulások élményeit, a sportversenyek, nagy futballcsaták izgalmas pillanatait. Gondtalan vidám diák éveket töltöttetek iskolánkban. Diákok maradtok az elkövetkező években is, de új iskolátokban kell majd helytállni. Kívánjuk, hogy új közösségetekben is jól érezzétek magatokat, sikerrel vegyétek az előttetek álló akadályokat, becsületesen és emberségesen viselkedjetek a nehéz helyzetekben. Kérjük, soha ne feledjétek, hogy a Molnár Ferenc általános iskola tanulói voltatok 8 éven át. Ne feledjétek, hogy mindig visszavárunk benneteket. Igyekezzetek szorgalommal és becsületes élettel meghálálni mindazt, amit szüleitek, tanáraitok értetek tettek és tesznek ezután is. Diáktársaim nevében Kassák Lajos szavaival köszönök el tőletek. Aki elment, az elment, de aki egyszer nálunk volt, az többé sohasem mehet el tőlünk. Veres Miriam 8. A és Horváth Magler 8. B-osztályos tanuló Reményik Sándor Mi mindig búcsúzunk című versével búcsúz. Mondom néktek, mi mindig búcsúzunk. Az éjtől reggel, a nappaltól este, a színektől, a szürke porvelette, a csöndtől, mikor hangzavargat el, a hangtól, mikor csendben halt el. Minden szótól, amit kimond a szánk, minden mosolytól már sugárzott. Minden fájdalomtól, mert fájt és égetett, minden képtől, mely belég pihen. Az álmodtól, mik nem teljesült. Ágyainktól, mik lassan kihűltek, a kemény rögt, mi megállt a lábunk. Mert nincs napkelte kettő ugyat, mert minden csönd más, minden könyv igaz. Elfut a perc, az örök idő várja, lelkünk, mint fehér kendő leng utána. Sokszor könnyünk se hull, szívünk se fáj, hidegen hagy az elhagyott táj. Hogy eltemettük, róla nem tudunk, és mégis mondom néktek, valamitől mi mindig búcsúzunk. A következő percben Madarász Anna 8. A-osztályos tanuló gitározik.
kedves vendégeink, 20. A-osztály nevét Szakács Viktória búcsúzik iskolánktól. Kedves tanáraink, diáktársaink és vendégeink! A 8. osztály tanulói nevében szeretettel köszöntök mindenkit balagási ünnepségünkön. Megint eltelt egy év, eljött a búcsúzás ideje. Tavaly mi búcsúztunk el a 8-osoktól, évfolyamunk díszítette fel az iskolát, és most mi állunk itt virágokkal, ajándékokkal a kezünkben, a továbbtanulásra készek. Ez a 8 év tele volt élményekkel, örömmel és szomorúsággal is egyaránt. De ez örök dolgokra szívesebben emlékezünk vissza. Ilyenek az osztálykirándulások, a káptalanföldi táborok, a közös programok. Nehéz volt a váltás az óvodából az iskolába, de egy idő után megszoktuk a mindennapi házi feladatok írást, írását, a sok tanulást, és úgy barátokra tettünk szert. Ági néni nagy szeretettel tanított minket írni, olvasni, számolni. Amikor felső tagozatosak lettünk, sok új tanárral ismerkedtünk meg, és új osztályfőnökünk is lett Rita néni. Sok bosszúságot okoztunk neki, de reméljük, hogy ő ennek ellenére is szeretünk. A tantárgyak egyre nehezebbek lettek, de mi próbálkoztunk megbirkózni vele. Valószínűleg sikerült is, mert már balladunk. Köszönjük Ica néninek, hogy megtanított minket olyan versekre, amiről még életünkben nem hallottunk. Emlékezetesek voltak azok az ünnepiekre való felkészülések és szereplések. Tünde néni és Gabi néni próbálta megtanítani nekünk a matek rejtelmeit. Réka nénivel a kémia órán jókat kísérleteztünk és beszélgettünk, Zsuzsa néni és Robi bácsi gyarapította az idegen nyelvről szerzett tudásunkat. Éva nénivel megtanultuk a különböző népek történeteit, Csilla nénivel pedig a föld részeit. Erzsi nénivel megbeszéltük a testünkben zajló folyamatokat, András bácsival dalolgattunk, Niki néni pedig még abban a rajzunkban is látott valami érdekeset, amit mi már szégyenkezve összegyűrtünk volna. Levente bácsi és Csilla néni sokat küzdött azért, hogy már ne csak Facebookozásra használjuk a számítógépet, hanem osztályunk nagy részének LCPL vizsgája is legyen. Köszönetet kell mondanunk a sok türelemért és segítő fáradozásért, amit nem csak a tanórákon, hanem az együtt átizgult versenyeken, vizsgákon és a felvételi időszakban megtapasztaltuk. Szerencsések vagyunk, hogy olyan iskolába járhatunk, ahol nem csak a pedagógusok figyeltek ránk, hanem az iskola valamennyi dolgozója azon fáradozott, hogy a kedvünkbe járjon. Hálásak vagyunk a szüleinknek, miért mindenben szeretettel és türelemmel támogattak. Kedves 7-esek, most, hogy átadtuk nektek iskolánk zászlaját, kérjük, ti is legyetek méltók hozzá, és őrizzétek meg iskolánk jó hírnevét. Köszönjük szépen, elnézést a mikrofonon megadásra, hogy a vágott verziót és most hallgassuk meg Csonka Nornát, 8. A-osztályos tanuló zongorajátszókat.
A 8. B-osztály nevében Barta Alexander búcsúzik. Hallgassuk meg. Kedves tanáraink, diáktársaink és kedves vendégünk! Megint egy évzáró, de nekünk az utolsó. 8 évet töltöttünk el ebben az iskolában, és eljött az idő, hogy más helyen próbáljunk szerencsét. Itt az ideje a búcsúnak. Búcsúzunk hát az osztályfőnökünktől, a tanárainktól, az iskolatársainktól, az iskola dolgozóitól és a tantermektől is. Búcsút veszünk a titkokkal teleírt iskolapadunktól. 6 évesen még szorongva léptük át az iskola kapuját, valami új, ismeretlen világba léptünk. A tanítónénink Edith néni szava messzehangzóan sokáig kísért bennünket. Ez a hatás persze az évek során veszített erejéből, különösen most, a kamaszkorba érve. Ezért kell köszönetet mondanom a magam és társaim nevében a tanárainknak, főleg az osztályfőnökünknek, Klára néninek, aki szinte anyai szeretettel kísért minket a 4 év alatt. Nem csak az angol órákon, hanem az együtt átítjuk versenyeket és a pályaválasztás időszakában. És a többi tanárunknak is a sok türelemért és segítő fáradozásért, és mindazért, amit értünk tettek. Hiszen ők biztosan tudták, hogy minden szájrándítás és tiszteletlenség idővel megváltozik, és a sok szép, amiről beszéltek nekünk, egyszer a tulajdonságaink közé fog tartozni. Arra kérem őket, hogy maradjanak meg emlékezetükben a szép órák, a közös kirándulások, és ne a csípevéseinkre emlékezzenek. Köszönjük Tünde néninek, a kedvenc tanárunknak, hogy megmutatta, a matek lehet humoros is. Órákban nem csak a tananyaggal, hanem a lelkünkkel is foglalkozott. Nagyon szerettük Petra nénit is, mert nagyon hasonló zenei ízlésünk. Csak sajnos az volt az első és utolsó év, amikor tanítottunk. De hihetetlen, hogy ma szólt utoljára a csengő szó nekünk, hogy az új tanévet már egy másik épületben, más gyerekek közt az ismeretlenben kezdjük. Eddig talán bele sem gondoltunk, hogy ez mit jelent, hiszen a gyermekkort maga gondtalan boldogságával elvettük. Többet már nem követhetünk el együtt diákcsényeket, nem mesélhetünk egymásnak mulatságos és tanulságos történeteket. Emlék lesz egy-egy helyes fiú-lány valamelyik osztályból, aki egy pillanatra összetavarta az egész világot, és oly könnyen feledtette kötelességünket, a tanulást. Utoljára a szüleinek tartozunk köszönettel, hogy mennyi mindenért, mint a felsorolni is lehetetlenség. Igyekszünk szorgalmunkkal és becsületes életünkkel megtalálni mindazt, amit értünk tettek. Sajnos nehéz a búcsú, hiányozni fognak az itt eltöltött évek és diáktársak. Most helyükre a 7-esek lépnek, akik reméljük ugyanolyan örömmel vállalják a 8-osok kissé nehéz, de annál büszkébb életét. Énekelő előadásokban egy Szélvék című dal következik.
célsek nevében oda járt megköszönni. Tisztelt tanáraim, kedves szülők, kedves diákok! Eljött a pillanat, amire régóta vártunk. Számoltuk a hónapokat, heteket, kínzó napokat, hosszú órákat, a legvégsőbb rövid perceket. Eljött a pillanat, és szabadok vagyunk. De igazán senki sem boldog, aztán egy kicsit visszahúz a szívünk. Lehet, hogy egymást már nem látjuk soha, de végig kísérnek azok az emlékek, amit nekünk adott az iskola. Csak nézzük egymást, és nem tudunk szólni. Nem tudjuk elmondani, hogy jól volt veletek, hogy nagyon fogtok hiányozni, hogy jó lenne még egyszer utoljára együtt visszaülni az üres osztályba, csak egyetlen pillanatra. Vagy egyszerűen nem mondjuk el, hogy az emlékeket, Andi nénit, a tanárokat, a barátokat és egymást soha nem felejtjük el. Valahol mindenki érzi, hogy az eltöltött hosszú éveket a szívünkben fogjuk őrizni. Nagyon fájdalmas az utolsó búcsú. Nehezen, de elvárunk egymástól. Mindenki vidám, és egyben szomorú is. Talán még egyszer visszatérünk, de mostani reményekkel elmegyünk. Még egyszer köszönöm. Iskolánk mazsolat csoportjának bemutató játékot mutatjuk meg következő percekben.
azt, hogy tartsam mindenkit. Elköszöntök minden jelenlévő hozzátártakat, szép péntek. Hát ez a mikrofon nagyon próbálkozunk. Tehát mindig számítástékünk évvéget telénkön haladáskor, és elmondhatjuk összesítve, hogy eredményes tanévet végeztünk. Büszkék vagyunk azokra, akik elballadtak, azt gondoljuk, hogy ők is eredményesen meg fogják állni a helyüket az életben. Nagyon sok minden történt ebben az évben is, voltak örömeink, voltak kudarcaink, voltak nagy sikereink. Nem sorolok el most az összeset, csak néhányat emelni közül. Idén is megtartottuk szokásos rendezvényeinket, Pi és Einstein napot, Morán Ferenc napot, egészségnapot, projekteinket. Nagyon sok vetélkedő, nagyon sok táborban vettünk részt, megtartottunk új rendezvényeket is. És idén nagyon péntek 13. Tehát ebben az évben nagyon örömünkre szolgáltat is. Ugye mindenki tudja, hogy a Comenius projekt ebben a tanévben indul, ahol több országgal, konkrétan Franciaországgal, Olaszországgal, Lengyelországgal és Bulgáriával lett egy közös kapcsolatunk. Ez a kapcsolat egész éven át tartott. Indult azzal, hogy ezen ország tanulói nálunk vendégeskedtek, diákoknál laktak, majd ezt követően a mi diákjaink mentek először Olaszországba, utána pedig Franciaországba. A projekt így nem zárult le, így a jövő tanévben is folytatódik. Természetesen az angolosok mindig meg is mutatják, hogy mit tudnak, mennyit fejlődtek. Nagyon szép volt idén az angol nyelvi gálaműsorunk, ahol már a hatodikosok mutatták be Király Újvég című darabot, megtekinthető az alapokon is, és a Józsefváros Újság mostani számában is láthatják a jól készült képet. A nagyon program mellett természetesen azért tanultunk is az órákon, és nagyon szép eredményeket értek el tanulni. Szeretném felolvasni azon tanulóknak a nevét, és kérem is, hogy jöjjenek, akik kitűnő és jeles bizonyítékot vehetnek át. Hát még a szél is ellenem van. Jeles Bodorósz Fanni az 5-ából, Horváth Mercedes 6-á, Kabai Krisztina, kérem, hogy álljanak ki a maguk elé, Kabai Krisztina 6-á, Csen 6-án, Gyurk 6. B, Huber Kirat 8. B osztályos tanuló. Két kitűnő tanuló is volt ebben a tanít. Madarász Anna 8-ából és Kis Alajos a 8. B-ből. Őket is jönnének, és egy nagyon hangossal köszöntjük őket. És elmondanám, ha hagyom, hogy Madarász Anna és Kis Alajos 8 éven keresztül tudta ezt a teljesítményt produkálni, úgyhogy most ezért egy elismerést adni. Kérem szépen még egyszer tapsoljuk meg őket. Természetesen vannak olyan tanulóink is, akik esetleg nem voltak elég szakmalasak ebben a tanévben, és augusztusban bizonyíthatják majd, hogy sikerült pótolni hiányukat. Kérem, hogy akiket érint azok a kollégiállása, amelyek időpontjaink
ennek a bizonyítványon. Mindig jelenjenek meg, hogy a kollégáink tudjanak nekik segíteni, még egyszer, hogy az augusztusi javítóvizsga már eredményes legyen. Iskolában is kiemelt szerepet kap az informatika. Ebben a tanévben is nagyon büszkék lehetünk eredményként. Informatikában rengeteg tanuló van, aki 1-2-3 modulból vizsgázott, ráadásul eredményesen vizsgázott. Ugye tudjuk, hogy az LCGL vizsga, amit mi teszünk, ez egy európai számítógép felhasználó vizsga, az életben minden nap szükségünk van rá, enélkül már is nagyon nehéz érvényesül. Azok a tanulók, akik már 4 modult is megcsináltak ebből a vizsgárendszerben, azok a LCGL start bizonyítványt kapják készhet, és ezeket a tanulóknak a számában 16 főre. Szeretném felolvasni az ő nevüket is, és kérem, hogy ők itt jöjjenek ki. Most egy naptassal fogjuk őket, és nem a bizonyítványokat pedig majd a osztályfőnököktől lehetik majd át. Ha mikrofon, akkor sorolom. 5 vizsgamodulja van meg, tehát az LCGL start vizsgája. Madarász Anna 8-án, Szakács Viktória 8-án, kérem, hogy jöjjenek ki. Kis Alajos 8-B, Katona Rihárd 8-án, Hajagos Tóth Miki 7-C, Hangai Gergő 7-C, Márkus Marcell 8-án, Somogyi Gábor 8-án, Bakos Rihárd 8-án, Cekeres Arnold 8-án, Huber Kira 8-B, Nagy Andrea 8-B, Nagy Nikoletta 8-B, Ferenc Berg, Sopatszóra is 8-B, Petricsán 8-B, Barta Alex 8-B osztályban. Hát láthatjuk, hogy már 7-esek is vannak, és nagyon sok 8. Ez nagyon szép teljesítmény. Gratulálok nekik! Köszönöm szépen, maradjatok a helyetekben. Erős területünk ugye az angol nyelv oktatása, amely nagyon-nagyon szép eredményeket ért. Tehát ebben a tanévben angol nyelvből próbálkozunk a mikrofonvágásokkal. Jó? A másik. Junior nyelvvizsgán, ez a Rigó utcában tehetőkre tanulmányunk, és ebben a tanévben 19 tanulók tett eredményes junior nyelvvizsgán. Szeretném a nevüket felolvasni, és szintén jöjjenek ki, hiszen a nyelvvizsgán manapság rendkívül óriási elismerés. Banga Viki 6-án, Dánki Lucia 6-án, Csend 6-án, Horváth Mercedes 6-án, Fehérnéki 6-án, Gáspár Tata 6-án, Havai Krisztán 6-án, Kolokvár Loletta 6-án, Kövesi Árnó 6-án, Mozár Bálint 6-án, Tamosi Panna 6-án, Lakatos Debora 6-án, ők ugye a képtanítási nyelvű osztály tanulói, és hát láthatjuk, hogy 6-tól már rendes szinten vannak. 7-ből Lakatos Sarján, Kocka Dávid, Talai Alexandra és Horváth Klaudia, a 7. B osztály tanulói, illetve 8-ból Somogyi Gábor és Zsidése, a 8. osztályos tanulók tették le a junior nyelvvizsgát. Teljesítményünk nagyon-nagyon szép, és vannak olyan tanulók, akik ezt még fokozni tudnák. Alapfokú nyelvvizsgát tett Madarász Anna a 8. osztályból, itt is tanulók ki, és ebben az évben 2 tanuló pedig középfokú nyelvvizsgát. Tehát tudjuk, hogy a középfokú nyelvvizsga ahhoz szükséges, hogy valaki a diplomát készlet kapja, és a kormány mikor már ettől kezdve mutatott, akik a diplomájukat a nyelvvizsga hiányában nem tudják átvenni. Nálunk, hogy Szakács Viktória 8-ában és Kis Alajos tette le a középfokú nyelvvizsgát ebben a tanévben, hogy a diplomájuknak semmi akadálya nincsen. Szeretném, hogy nagyon nagy tapsal köszönjük. Köszönöm szépen, hogy remélem, hogy jövőre hasonló sikerekről fogunk
Köszönöm. Iskolában hagyomány, hogy minden tanulmányon aki kiemelkedő teljesítményű sok éven keresztül, tanulmányi versenyeken kiemelkedően szerepel, példamutató szolgálata és magatartással bír, tanév végén a Molnár plakettet kapja meg. Plakettet iskolán volt tanulója, Molnár Ernő tervezte és készítette el. Ilyen alkalommal született tiszteljük, és nagyon nehéz döntést volt, hiszen szerencsére több tanulóból kell kiválasztani, többen lennének már miértől. Ebben a tanévben, aki ezt a plakettet megkapja, szintén végig kitűnő tanulóból, nyelvvizsgával rendelkezik, RCTL informatikában 5 munkája van, számtalan versenyen megnézni, hanem keresztül, hogy kicsit túl is terheljük, hiszen minden versenyen meg felkezdjük, hogy menjen el polgárványászve, és minden mellett állandóan mosolyul, fantasztikusan jókedvű, és nagyon eredményes felvételét értette, tanulók pedig Kis Lajos 8. osztályban minden. Ebben az évben, aki ezt megkapta, az első iskola óta judozik, Somogyi-Gábor 8. osztályos tanulóról van szó. Számos hazai és nemzetközi versenyen állt a dobogó tetejére, akár a korosztályos és országos bajnok. Magatartása és szorgalma példás, eredménye szorgalma példás, junior nyelvvizsgával és edzői elvizsgával rendelkezik. Gratulálok! Egész szükséges a szülők támogatása, megválása, ezt nagyon szépen köszönjük nekik, és szükséges a kollégáinknak a teljesítmény, akik ezeket sarkalják, viszik őket és segítik. Ezért minden évben a pedagógusok és kapnak elismerést. Ebben a tanévben nem csak az úgymond hazai iskolai elismerésről számolhatok be, hanem az önkormányzatban polgármesteri dicséretet, Dr. Kocsis Máté adta át, szintén megtalálta a honlapunkon is, és Józsefváros honlapján is. Muzsik Mária tanítókon most nincs tanére. Illetve a Hébergben intézményben tartott közszönös elismerésben részesít valakit. Ebben a tanévben Német Mária, akit Német Imréné Marcsinának hiába legtöbben rájuk föl, szerintem mindenki iskola az iskolát állítva, ő kapta ezt az elismerést. A tanárok számára adható volna a plaketről, pedig a diák önkormányzat és az iskolai tanárai döntenek. A kibővített iskolai vezetőség ezt még egy olyan kollégának tetéli oda, aki munkájával igencsak öregléti iskolák hírnevét. Ebben az évben ezt a díjat Rangilina tanár írja. Jelentkezik, egyhetes turnusok vannak, illetve kártalanok főleg is lehetnék képzetes, illetve egyhetes táborba menni, ezeket a munkátért a bejáraton találnak. Kedves valahogy 8-osok, nagyon nagy nyomot hagyhatok bennünk. Először egy kicsi csintalan elsősökként láttátok meg ezt az iskolát. Vannak, akik még most is kicsit csintalan 8-osok lettek,
Vannak, akik pedig nagyon érett személyiséggel kommentálják a ballakatnak elénen. Biztosak vagyunk abban, hogy megálljátok a helyeteket az életben. Most a ballagás előtt is nagyon sok régi tanítvány keresett fel minket, és arra számoltam be, hogy a mai napig tanulunk, és igen hasznos tagjai a társadalomnak, mindig nagyon örülünk, amikor ők visszajönnek. Mindig emlékezni fogunk a 8. átestevelés tagozatos tanulóira, ami nem csak a sportban, hanem nagyon sok versenyen helytáltak, és az ünnepségek, amikkel ők részt vettek szereplőként, azokat soha nem fogjuk elfelejteni. A 8. évosztály tanulói lelkesedésükkel és a gondolkodásukkal emelkedtek. Én nagyon nagy szerepet vállaltam a Comenius program megvalósításában, és bármire buzdítottuk őket, mindig nagyon szívesen vettek részt mindenben. A zenésztők pedig szintén nem felejtjük. 8. C-osztályoknak az ajtókkal való rossz viszonyát ugyan nem sikerült megérteni, de szívesen segítségét tanulni. Természetesen itt töltötték, ahogy a képviselők is mondták, már összekötnek minket. Nagyon sok közös emlékünk van, amikor évek múlva visszajöttünk, egy-egy szóból megkaptuk érteni, amit felemlégetünk. Természetesen jó emlékeket fogunk megőrizni, majd megcsinálni. És sem hozták már többet együtt, úgyhogy egymásnak kapaszkodva jöttetek rá, így egymásnak kapaszkodva élni tovább az életeteket, segítsétek egymást, próbáljátok egymással továbbra is tartani ezt a kapcsolatot. Mikrofon még nem akarta, de én ezt a névet. Lezár. kedves vendégeim, a zászlókivétel és a szózat közös eléneklése után vallagási műsorok végéhez érünk. Utána az osztályok az osztályterembe vonulnak, ahol az osztályfőnökök átadják a bizonyítványokat. Kérem, álljunk fel!